Sziasztok! Bemutatom mai vendégemet, Kerekes Ágotát Ágit, és arról fogunk ma beszélgetni, hogy az ő vállalkozási vagy vállalkozói útja hogyan alakult, hogyan kezdtünk el együtt dolgozni, milyen nehézségei voltak. Ugye ebben az interjú sorozatban sikertörténeteket szeretnék nektek bemutatni. Ugye először is köszönöm szépen, Ági, hogy elfogadtad a meghívásomat, és akkor mesélj egy picit arról, hogy te mivel foglalkozol, mi a szakterületed, kiknek segítesz, jó, és hogy egyáltalán miért lettél vállalkozó. Jó, sziasztok! Én is sok szeretettel köszöntök mindenkit, és köszönöm szépen a felkérést. Hát én már régóta, vagy hát ha úgy veszük régóta, 2015 óta vagyok vállalkozó. Mondjuk először egy másik területen próbálkoztam, de aztán rájöttem, hogy nem ez az én utam igazából, hanem szeretnék az embereknek nem csak a testileg segíteni, tehát nem csak vitaminokkal, ásványokkal, hanem szeretném a lelküket is támogatni, hiszen úgy érzem, hogy minden onnan ered. Tehát, hogyha a lelkünk rendben van, akkor utána a különböző dolgok is rendeződnek. Éppen ezért hát több mindennel kezdtem. Az első, amivel belevágtam, az programozott karkötőket készítek, személyes ékszereket, személyre szóró ékszereket, amelyek olyan ásványokból készülnek, amik az embereknek tudnak az adott pillanatban segíteni, de folyamatosan fejlődtem és fejlesztem magamat, és ezért már nagyon sokféle technikával és módszerrel tudok segíteni az embereknek. Úgyhogy igazából legutoljára, amit elvégeztem, az egy családállító lettem, amit nagyon szeretek. Ez közben volt folyamatban, amikor veled beszéltünk, de már azokat a tapasztalatokat, amiket tőled tanultam, amiket veled átvettünk a többi vállalkozás, úgymond vállalkozási területeimen, azokat mind be tudtam építeni a családállítós vállalkozásomba is. Mhm. Oké, mesélj picit arról, hogy miért döntöttél úgy, hogy segítséget keresel ebben a vállalkozás fejlesztésben, milyen nehézségeid voltak, amikor elkezdtünk együtt dolgozni. Én nagyon szeretek dolgozni, már hivatásomnak tekintem ezt a szakmát, de valahogy nem tudtam, hogy hogyan tudok eljutni az emberekhez még jobban. Tehát tudom, hogy mit tudok adni, tudom, hogy miben tudok nekik segíteni, de nekem itt maradt egy rés, hogy valahogy ugye eljutni az emberekhez, ez a marketing része. Én előtte pedagógus voltam, óvónőként dolgoztam sok-sok évtizeden át, és ott ugye nem ez volt, és ráadásul ugye közalkalmazott voltam, tehát nem kellett azzal foglalkoznom, hogy úgymond magamat eladjam, vagy hogy eljussak az emberekhez. És ezt kellett igazából megtanulnom, és ebben kértem a te segítségedet, hogy egy kicsit lépjek, hogy már ne csak az ismerősök, már ne csak úgy találjanak rám az emberek, hogy szájról szájra adják a nevemet, mert eddig hát több mint 5 évig ebből éltem, tehát igazából nem panaszkodom, mert tényleg nem kellett hirdetnem, és voltak klienseim, ügyfeleim, megrendelőim, de valahogy úgy éreztem, hogy most már szeretnék kilépni így a világ elé, és nem láttam ennek a módját, hogy hogyan tudom ezt megtenni. És ebben kértem neked a segítséged, illetve abban még, hogy a karkötőimet hogyan tudom összerakni az egyéb segítő szolgáltatásaimmal. Úgyhogy És ezért mire jutottunk? Miket kezdtél el csinálni? Igen, hát egyrészt, amiben nekem nagyon sok támogatást adtál, hogy egy rendszert vittünk bele a vállalkozásomba, segítettél rendet teremteni, hogy az a sok-sok dolog, ami ott volt már a fejemben, hogy azokat hogyan lehet így egységben látni, és hogyan lehet ebből egy folyamatot létrehozni. Különböző ilyen kisebb kampányokat segítettél megcsinálni, amit tudtam, hogy van, mert olvastam én is róla, de valahogy hiányzott, hogy valaki fogja a kezemet és mutassa, hogy most lépésről lépésre hogy kell ezt csinálni, illetve ugye megnéztük, hogy milyen tematika alapján lehet ezt fölépíteni, hogyan lehet összekapcsolni. Mutattál nekem olyan háttér segítségeket, mint hogy hogyan lehet a hírlevélrendszert kiépíteni, hogyan lehet időpontfoglalót rakni egy weboldalra. Tehát, hogy igazából én nagyon örültem, mert hogy szerintem sokkal többet kaptam, mint amire számítottam. Tehát, hogy ilyen több oldalról meg lett támogatva így a vállalkozásom. Meg úgy emlékszem arra, hogy azért eléggé nagy energiákat igényelt, azt tőled, meg sok időt is egyébként, hogy nagyon személyre szabottan készítetted ugye a karkötőket, és akkor erre kitaláltunk egy más metódust, ami neked is időhatékonyabb volt és praktikusabb. Mesélsz egy picit erről? Igen, tehát első körben én személyre szabott ékszereket készítek, amit azt jelenti, hogy az összes dolgát azt én csinálom, onnantól kezdve, hogy ugye az ásványt kiválasztom, és ez azért azt jelenti, hogy nekem nem kell, mert szeretem ezt csinálni, de hogy én csinálok minden egyes részt. És így nem tudok előre tervezni, tehát hogyha hiába van szabad időm, olyankor nem tudok előre készíteni ékszert, mert nem tudom, hogy ki fog tőlem majd kérni.
és ezért kitaláltuk azt, hogy legyenek olyan ékszereim is, amik előre be vannak programozva, amik egy alacsonyabb ársávot érintenek, ami olyan szempontból is jó, hogy azokhoz az emberekhez is el tudok jutni, akik szeretik az ékszereimet, de nem biztos, hogy megengedhetik maguknak a picit magasabb árut, és akkor épp ezért csináltunk egy olyat, hogy a nőiességre ráépítve. Én nem is gondoltam egyébként, hogy ennyire szeretni fogják így az emberek, és ennyire fog Aha. nekik tetszeni, hogy ugyanolyanok voltak a karkötők, de mégis hát méretfüggően, tehát rájuk készült, és mindenkinek más hatással volt. Tehát utána kaptam a visszajelzéseket, van, aki elkezdett a konyhába tevékenykedni, van, aki elkezdett nőiesebben öltözni, valakinek a párja dicsérte meg, hogy de jó, mert sokkal kedvesebb lett vele, tehát, hogy attól függetlenül, vagy függően, hogy ugyanaz volt bele programozva végül is, mert mindenkinek a nőiességét támogatta, mégis azért személyre szabott volt, ha úgy vesszük olyan szempontból, hogy mindenkinek azon a női archetipusán változtatott, amire neki éppen szüksége volt. Igen, erről akartalak kérdezni, milyen volt a fogadtatása, de akkor én is így örömmel hallom, hogy ez így működött, és így rendben Igen. volt, és jó volt a fogadtatás. Akkor tervezel még ilyeneket mostanában, hogy előre programozott karkötőket Igen, elkészítés? közben elkészült a weboldalam is, amit ugye vele már, tehát volt már előtt is egy weboldalam, de nem voltam vele elégedett, és akkor a te segítségeddel, ötleteiddel átalakítva megújult. Még nem mondom, hogy 100%-ban kész van, de meg hát egy weboldal is olyan szerintem, mint a vállalkozás is, hogy az ember sose 100%-ig elégedett, Bizony. mert mindig jön egy új ötlet, és akkor már megint valamit változtatnék, de most egyenlőre elégedett vagyok. És ott már például csináltam egy webshopot, ahova föltöltöttem egy pár előre beprogramozott karkötőt, mert ugye a személyeseket nem tudom fölprogramozni, vagy fölrakni, hiszen az mindig akkor Mhm. készül, amikor valaki megrendeli. Mhm. Ez egy fontos felismerésnek tűnik, azért erről faggatnálak egy kicsit, hogy milyen megélési tapasztalásaid voltak ezen a vállalkozó úton, ugye 2015 óta, ugye ez az egyik például, hogy hát igazából mindig van mit csinosítgatni rajta, meg hát úgyse lesz tökéletes, meg nem lesz kész, folyamatosan finomítgatni, alakítgatni kell. Mi az, amit te még így megtapasztaltál, és így jó tanulságként levontad így a vállalkozói utadon? Hát az egyik az, hogy az én személyiségi típusom olyan, aki állandóan elemezne, és állandóan a tökéletességre törekszik. És ezt nagyon-nagyon félre kell tenni ilyenkor. Tehát amikor már azt mondod, hogy már 80%-ban elégedett vagy, már akkor Mhm. nyugodtan kezd el is csinált. Sőt, akik bátrabbak már előbb. Mert hogy tőled azt tanultam meg nagyon, hogy inkább csinálni és tesztelni, és hogyha nem jó, akkor kezdjünk újból, találjunk ki új metódust, találjunk ki új módszereket, új technikát, bármit, csak hogy minél többet tesztelni és próbálgatni, mert most hiába van jó ötleted, de hogyha nem tudod senkinek megmutatni, akkor nem jutsz előrébb. Mhm. Ez az egyik. A másik, hogy én azt tapasztaltam, legalábbis nálam, hogy ahogy én fejlődök, egyrészt változik a megrendelőknek is a köre, és ahogy fejlődöm, úgy tudom a szolgáltatásaimat is egyre jobbá tenni. Tehát, hogy ez egy ilyen, ha úgy vesszük, ez érdemes folyamatosan tanulni és fejlődni, akár a vállalkozásfejlesztés részét is, akár a szolgáltatásaidat, mert hogy így tudsz kitönni a tömegből. És hogyha az a célunk, hogy megmutassuk magunkat, akkor fontos, hogy kitűnjünk. Igen, meg amit mondasz, abban az is fontos, hogy azért te folyamatosan a kapcsolatban vagy a célcsoportoddal, tehát hogy az ő igényeikre reagálsz, és nem mindig saját kútfőből találod ki, hogy akkor ez most milyen jó ötlet, és csináljuk, hanem hogy te kapcsolatban vagy ezekkel a nőkkel, és amilyen visszajelzéseik vannak, amilyen igényeik vannak, te arra nagyon jól tudsz reagálni, tehát ez a fajta rugalmasság, ez szerintem nagyon fontos ahhoz, hogy Igen. valaki sikeresen építsen egy vállalkozást. Egy picit a családállításra térjünk át, mert ugye mondtad, hogy elkezded akkor azokat az eszközöket, módszereket alkalmazni erre a vonalra is, ugye, amit korábban tanultál, hogy most ebben hol tartasz, milyen terveid vannak. Mhm. Hát egyrészt azt, hogy amikor ugye veled dolgoztunk, akkor kiépítettem egy termékpiramist, pont azért, mert tudom, hogy tehát nagyon sok embernek tudok segíteni, de nem mindenki engedheti meg magának egy magasabb áru szolgáltatást, és ezért azon gondolkodtam nagyon sokat, hogy hogyan tudom ezt megtenni, hogy lépésről lépésre, de hogy előbb, tehát hogy mindenkihez el tudjak jutni. És éppen ezért a családállítás során is még folyamatban is van, de hogy
Ott is ezt úgy találtam ki, hogy legyenek kedvezőbb lehetőségek, legyenek olyanok, ami személyesek, tehát amikor személyesen tudnak hozzám eljönni, és ez egy ilyen VIP-abb alkalom, hogy csak ő van itt nálam, illetve például ez ilyen kedvezményeknél, hogyha mondjuk többen jönnek, akkor tőle tanultam a baráti kedvezményt, hogy ilyeneket adok, vagy diák Mhm. kedvezményt, amivel, hiszen, tehát hogyha most valaki tanul, azért ne az legyen, hogy azért nem tud eljutni egy segítséget kérni, mert ő neki még nincs annyi keresete mondjuk. Tehát, hogy például ezek miatt. Illetve ebből is egy folyamatot tudtam építeni, hogy csináltam olyan csomagot, amiben benne van mondjuk a családállítás is, és még az egyéb technikáimat is belepakoltam. Mhm. Tehát, hogy aki egy nagyobb változást szeretne az életébe, vagy aki úgy van, hogy több területen van elakadva, hogy akkor annak is tudjak segítséget nyújtani. Mhm. Ez azért jó, mert ugye ami van a kezedben, azt tudod használni később is, és ugye ettől is megkülönböztethető leszel, vagy ettől sikerül kitűnni a tömegből, hogy ugye neked több technika, több módszer van a kezedben, amivel tudsz segíteni, és hogyha ezeket ötvözöd, és valóban egy olyan ajánlatot tudsz kidolgozni, ami nem csak az, hogy családállítás, hanem mi lehet még ebben a témában, ami hasznos lehet az embereknek és segítség lehet, ezt beleteszed, és ettől vagy te Ági, és ugye nem a más szolgáltató, aki meg Igen. mondjuk csak a családállítást fogja kínálni. Meg eszembe jutott ide még Mhm, egy, hogy azt beszéltük is veled is, hogy mik azok a plusz dolgok, amiket tudok ajándékba adni. És például a családállításnál én mindig úgy engedem haza a nálam lévő ügyfeleket, hogy attól függ, hogy érzem. Vagy egy olyan ásványt adok neki, amiben van programozva, és segít neki, hogy mert ugye ez egy folyamat, tehát most igen. megcsináljuk a családállítást, de azért utána ez még beindul a folyamat, a gyógyulás, úgymond a családi rendszerben. Van, akinek egy illóolajkeveréket adok oda, és akkor ezzel tudja magát támogatni a mindennapokban, mert hogy általában jól érezzük utána magunkat, de ugyanúgy, ahogy vannak az emelkedett hangulatok, jöhetnek mélységek is. És akkor olyankor, mikor megfogja ezt az ásványt, vagy megszagolja ezt az illatot, akkor ez segíti őt átlendülni, és emlékeztetni arra, hogy igen, ez most kész van, ez most éppen egy adott pillanat, de hát már ott vagyunk az úton, tehát menjünk tovább. Mhm. Úgyhogy ilyen kis plusz dolgokat Aha. szoktam becsempészni. Na, azt hagyj áruljam el így a nézőknek, hogy Ágival azért szerettem nagyon együtt dolgozni, mert ahogy látjátok, ő azért ő egy spirituális területen működik, és sok olyan dolog van, ami nem ez a földhöz ragadt praktikus dolog, és ezért tudjuk, hogy a vállalkozás fejlesztéséhez azért így stratégia kell, meg módszerek, meg csinálni, meg tehát, hogy ez a két világ nem mindig van összhangban, és valahogy Ágival mindig azt tapasztaltam, hogy nagyon szépen összhangba tudtuk ezt hozni, és hogy ezt a spirituálisabb világot is le tudtuk hozni arra a szintre, vagy fel tudtuk emelni, vagy most nem tudom, hogy fogalmazzam meg, de hogy tökéletesen működött az, hogy ezt egyébként egy üzleti stratégiába ágyazva, a folyamatok, a rendszerek, tehát hogy nagyon-nagyon jól tudtunk ebben együtt működni, és ennek nagyon örülök, hogy ez így hozza így az eredményeket és a számokat. Arra kérnélek még így a beszélgetés végén, hogy fogalmazd meg egy olyan gondolatot, üzenetet, vagy tanácsot, amit a kezdővállalkozóknak esetleg át tudnál adni, vagy olyanoknak, akik most már egy ideje vállalkoznak, de nem igazán jönnek az eredmények, hogy neked mi lenne ilyen esetekben a jó tanácsod a saját megéléseid, tapasztalataid alapján? Hát egyrészt, amit én tapasztaltam, hogy nem szabad rágörcsölni, mert hogyha nagyon tegyük bele a munkát, tehát az legyen meg. Tehát ugye igen, a spirituális dolgokat nagyon imádom és szeretem, de tudom, hogy ott van a földi, a vállalkozós Uh-huh. rész, amit szintén szeretek, csak ezt a kettőt néha nehéz összehozni, de Uh-huh. akkor is a tudatommal tudom, hogy ahhoz, hogy sikeres legyek, ahhoz, hogy eljussak az emberekhez, ehhez szükséges ezeket megtenni. Tehát mindenképpen azt javaslom, hogy egyrészt türelem, kitartás és a sok-sok munka, mert lehet, hogy most még nem látjuk, vagy nem látjátok az eredményeket, de előbb-utóbb megtérül. Van az az ábra, az a jéghegy Uh-huh. csúcsa, ugye, amikor mindenki irigykedik, hogy jaj, de jó, milyen sikeres vagy, és nem látják, hogy mi van ott a víz alatt, hogy mi az a rengeteg hatalmas munka. Én mégis azt mondom, hogy a vállalkozói létbe szerintem ez a fantasztikus, hogy ugyan beleteszel rengeteg munkát, de egyrészt akkor teszed bele, amikor te akarod, amikor időd engedi, és ez már szerintem maga a szabadságérzés, hogy akkor dolgozok, amikor akarok. És a másik, hogy tudom, tehát ez biztosan így van, hogy amit belefektetsz munkát, azt előbb-utóbb le tudod aratni. Uh-huh. Itt azok nem szoktak sikert elérni, akik belefáradnak és abba hagyják. Uh-huh. Viszont
amikor időnként megpróbálsz egy másik szemüveggel nézni, tehát azt nézni, hogy hogyan tudod segíteni az embereket, és ők mire vágynak, és erre kapcsolódsz rá, nem arra, hogy neked hogy lesz ebből pénzed, lesz belőle, de egy kicsit meg kell fordítani a dolgokat, akkor, hogyha ezt ilyen érzésből is így csinálod, akkor tényleg az, hogy az emberek azt érzik, hogy te, és mindegy, hogy milyen munkád van, de hogy azt érzik, hogy te támogatod őket, és jönni fognak hozzád. Ha viszont azt érzik, hogy görcsösen rájuk akarsz valamit tolni, úgymond, hiába jó, amit ajánlasz, akkor elmenekülnek, mert hogy mindenki energia, és ők ezt nagyon megérzik. Mhm. Nagyon-nagyon jó, hogy ezekről beszélünk így a vége felé ugye az interjúnak, és igazából összefoglaltad azt, amit én ugye értékalapú szolgáltatásnak hívok, hogy abból indulok ki, hogy mire van szükség, mire vágynak, mivel tudom segíteni az embereket, milyen értéket tudok adni a másik embernek a fejlődéséhez. Úgyhogy örülök, hogy ebben is így egyetértünk el, és nagyon-nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat. Be fogom tenni a linkbe majd a weboldaladat, hogy meg tudják nézni, hogy mivel foglalkozol, és hogyha valaki szeretne akár egy ilyen programozott ékszert vagy családállításra menni, akkor keressétek nyugodtan Ágit. Köszönöm Köszönöm szépen a szépen. beszélgetést. Még egy utolsó mondatot Mhm. mondhatok, Persze. hogy annyit szeretnék még mondani, hogy ne várjatok olyan sokáig. Tehát, hogyha úgy érzitek, hogy elakadtatok, és nem mentek, és nem haladtok tovább, akkor kérjetek bátran segítséget. Mert én nekem ez volt a hibám, hogy én mindent egyedül akartam megoldani. Viszont ha kérünk egy szakember segítségét, például Katáét, akkor ő segít nekünk a fejünkbe rendet teremteni, hogy mit, hogy érdemes csinálni. És utána tényleg már nem erre kell fókuszálni, hanem akkor megint csinálod azt, amit egyébként szívből, lélekből Mhm. teszed a dolgodat, mert ez a része, amihez nem annyira értesz, már valaki segített megoldani. Tehát ezt mindenképp szerettem volna elmondani, hogyha valaki azt érzi, hogy összeborult és nem tudja és kiégett, akkor még kapaszkodjon bele gyorsan valakibe. Mm. Ez Köszönöm egy szépen, igen, ez egy segítség. fontos gondolat, és egyébként én is tanulok, meg én is fejlődök folyamatosan, tehát hogy nekem is van olyan mentorom, akibe én is tudok kapaszkodni, vagy akihez tudok fordulni, szóval ez tényleg akár az üzleti téren, akár ugye a magánéletben ez nagyon fontos, hogyha valahol elakadt, és nem megy önerőből, akkor keres segítséget benne, úgyhogy köszönöm, hogy ezt a kiegészítést még hoztad, és akkor találkozunk majd legközelebb is egy ilyen interjúban, várlak vissza titeket, sziasztok! Köszönöm szépen. Szia!